Titokban látogatott Makóra Mező Misi, a Magna Cum Laude frontembere, hogy felpróbálja azt a cipőt, melyet személyesen neki készít Kaposvári József. Misi a Hunyadi utcai cipészműhelyben nem csak felpróbálta a félig kész leendő lábbeliét, de rácsodálkozott a szakkönyvekben látható cipők fotóira, illetve arra a marhabőrre is, melyből a sajátja készül. Sőt, még a bőrkikészítés sejtelme is bepillantott. Amúgy az idei nagy koncerten a Magna Cum Laude minden tagja makói cipőben áll majd a színpadra. Hogyan lesz a Magna Cum Laude zenészeinek makói cipője? Hát nézd, én otthon a konyhán makói hagymából főzök, ezért kötelező nekem makói cipőt hordani. Hát ez úgy alakult, hogy itt játszott a zenekar a Grill és a Hagyma Fesztiválon, és összeismerkedtünk Józsi barátommal, aki szeretné, hogyha az ő általa, vagy az ő és a csapat által elkészített cipőt hordanák a jövő béli nagy koncertünkön, ami a sportarénában lesz megrendezve, és akkor azt mondtuk, hogy rendben, elmentünk a műhelyébe, megnéztük, hogy is dolgozik, nagyon megtetszett, csillagos ötös kaptunk, azt kell, hogy mondjam, nagyon ritka, mert iszonyatos nagy kritikus emberekből áll a Magna Cum Laude zenekar, de ami szimpatikus saját magunkhoz, és kritikusok vagyunk. Úgyhogy akkor megbeszéltük, és kérem szépen, már itt tartunk a kezemben a félig elkészült cipő. Mitől egyedi ez a cipő? Minden munkadarab kézzel van, minden munkafál is kézzel van készítve, laxa varrógép segítsége. A csiszológépet se szoktuk nagyon használni, mert ugye azt az anyagot, hogyha úgy csiszolom megég, és utána nem lehet szépen. Misi, hányan kértek végül is ilyen cipőt? Ugye mert nem csak neked hát öt tagú a zenekar, mindenkinek készít egy pár cipőt a Józsi, és én úgy döntöttem, én megalomániás vagyok, hogy nem csak ez az egy cipő lesz, amit csinálni fogok, van ezért többet is fogok rendelni. Más színben, magas szárúban is szeretnék egy bakancsot, teljesen más érzés egy ilyen cipőt viselni, hordani. Koncertezni fogtak vele? A cipővel? Hát nagyon remélem, sőt, még táncolni is szeretnék benne. Gyümölcsfáink tetején, pálinka szerelmem, légy az enyém. Nyújts át a karod felém, nélküled meghalok én. Pálinka szerelmem, légy az enyém. De nekem így is megértem, életen át várni rád. A halálos ágyamon, az infúziómba, ne töltsetek csak